Sziasztok srácok, Csipesz vagyok. Ebben a videóban kicsit arról fogunk beszélgetni, hogy mi a témája a csatornámnak, mert már sokan megkérdezték ezt tőlem, mert nem mindig világos, hogy épp mi az a téma, amivel az én csatornám foglalkozik, mert általában mindig más volt, és ugye akkor most így ebben a videóban leszögezni, hogy én mivel foglalkozom, és a másik célja ennek a videónak, hogy az újaknak bemutassam az én csatornámat. ...2014. szeptemberre óta töltök fel komolyabb hangvételű videókat erre a csatornára. Előtte is voltak más típusú videók. Azokról inkább ne beszéljünk. Szóval így azt mondhatjuk, hogy az én csatornámnak az indulása az 2014. szeptember, és a vége pedig a végtelenbe és tovább. Ez nagyon szar volt. A videóimat általában, sőt nem általában, mindig megszerkeztem, és szinte csak úgy adom ki kezem közül videót, hogy a lehető legjobb minőségben, a lehető legjobb módon van megcsinálva. Most utóbbi időben, az utóbbi egy évben vettem egy mikrofont, kamerát, mikrofontartót. A világításom egy iPhone, ugye azon még fejleszteni kell, de most az utóbbi egy évben sokat fejlesztettem, és próbáltam minél többet építeni a csatornámon. Hogy milyen videókat csinálok, az általában függ a hangulatomtól, és hogy mihez van kedvem. Most az utóbbi időben, és szerintem majd a jövőben is vlogokkal fogok jelentkezni, és próbálok nem tömegvideókat feltölteni, hogy kihívások, kérdezfelelek, hanem mindig egy ilyen egyedi szerkesztésű, egyedi témájú videót. Már egyedi téma az elég nehéz. Például az utolsó videó, amit feltöltöttem Jónás Rómeóról, az csak azért készültem, mert egyedi volt a véleményem, és nem a videó, mint hogy Jónás Rómeóról egy vélemény. Szóval igazából videókból próbálok egyediket feltölteni, de hogyha nem sikerül esetleg egy teljesen saját témát kidolgoznom, maga a vélemény vagy az álláspontomat próbálom egy kicsit olyanná alakítani, ami saját. Szóval próbálok egyedi videókat feltölteni. Szóval, hogyha újak vagytok ezen csatornán, és tetszik, amiket így elmondtam, akkor iratkozzatok fel, mert ugye véleményem szerint ez megéri. Szóval, hogyha tetszik, amit csinálok, akkor iratkozzatok fel, mert mindig jól jön egy-kettő. Most ugye az utóbbi időben meglett a fél ezer, azaz 500 feliratkozó, aminek, hát nem tudom, szóval ezt régebben el sem tudtam képzelni, hogy ez valamikor is összejön. Szóval ja, iratkozzatok fel, lájkoljátok a videót, ha tetszett, és hogyha ügyek vagytok erre, ezt már elmondtam. Szóval köszönöm szépen, hogy megnézitek ezt a videót, én Csipesz voltam, szevasztok!